Üdvözöllek titeket a mai videóban, egy olyan vonalnak a vonal szakaszát fogjuk bejárni, mely vonalnak a személyszállítási része 22 éve szűnt meg. Érdekes módon azonban azóta is különböző helyeken, különböző vonalszakaszokban használják egyébként ezt a vonalat, vagy használták. Sőt, a hírhet vagy híres felcsúti kisvasút is ennek a vonalnak a szakaszán épült meg, illetve konkrétan a vonalnak a nyomvonalán, csak ugye nagyvasút helyett kisvasút épült meg ezen a részen. Erről is fogunk majd beszélni, de beszéljünk előtte arról, hogy a nézők jelentős része, néztem pont a statisztikát, nézi a videókat, de nincs feliratkozva. Úgyhogy ha te ilyen vagy, akkor azonnal nyomd meg a feliratkozás gombot, hidd el, nem fogod megbánni, kezdődjön a videó. Megérkeztünk a helyszínre, itt ágazik ki a bicskei vonal a fehérvári állomásból. Ez az a vágány, ami hozzánk közel van, és szépen itt indul meg utunk. Ugye a vonalat én bejártam addig, ameddig hivatalosan járható. Ugye ez sokáig lovasberény volt, hát odaig nem jártam be, de lovasberénybe is jártunk egyébként 2017-ben. Sőt, az egész bicskei vonalat bejártuk még Rikáriékkal. Hát már ami még látszik belőle, vagy megvan, ugye ennek a nyomvonalán épült a felcsúti kisvasút. Ugye az eredeti tervek az lettek volna, hogy a felcsúti kisvasút nem kisvasút, hanem nagyvasút lesz. Aztán végül ugye kisvasút lett, és hát ugye terjed a hír, hogy hát most már évek óta terjed ez a hír, már 2017-ben is ez volt a hír, hogy Bicskéig akarják meghosszabbítani. Hozzáteszem, egyébként úgy lenne értelme a kisvasútnak, mert lenne egy nagyvasúti kapcsolata, és az már egy terjedelmes vonal, kilométerszám. Úgyhogy én egyébként most politikamentesen azt mondom, hogy ha már elkezdték megépíteni a kisvasútat, akkor annak már úgy lenne értelme, akár még utasforgalmi, és nem csak turisztikai értéke is lenne. Vagy akár lovasberényig, és onnan pedig a nagyvasúti vonalat rendbe rakni, és akkor szintén lenne egy nagyvasúti kapcsolata, vagy akár le lehetne hozni Fehérvárig is a kisvasutat, szóval ezerféle megoldás és lehetőség van erre. Egyébként majd látni fogjátok, hogy itt a pálya úgymond rendben van, még ha nincs is jó állapotban, hiszen ipari kiszolgálás, én úgy tudom, hogy a mai napig is van, vagy ha nincs, akkor is lehetne rajta, tehát ez a pályarész itt fenntartott. Ja igen, hát elkezdtem mondani, hogy ugye lovasberényig volt sokáig járható, aztán ha jól emlékszem, akkor tavaly jártam be a vonalat, mármint hogy, bocsánat, nem 2020-ban, szerintem 2019-ben jártam be a vonalat, bár úgy pörögnek a napok, hónapok, hogy már nem emlékszem, de hogyha 2020-ban, akkor is az év elején. Szóval akkor tették ki a vörös tárcsát, és már itt Székesfehérvár belterületén volt a vonal járhatóságának a vége. Hát az egyetlen egy alkalom, amikor ezt a részt bejártam veletek, akkor nem jöttünk el ide, hanem később csatlakoztam bele a vonal életébe, tehát nem innen az állomásból való kiágazástól. Így ez a váltó is kimaradt az én életemből, illetve ez a vágány, ami innen kiágazik. Sejtésem szerint egy iparvágány lehetett valamikor, de ahogy látom, fizikailag csak idáig van meg itt a kiágazásig. Onnan már csak egy-két talpfa még, de itt véget ér a vágány. A vonal személyszállítási része 1979-ben szűnt meg, és mint mondtam, ugye végül is a vonal kisebb hiányosságokkal, de megvan, meg hát ugye kisvasút van egy részint a helyén, ugye 49 kilométerről beszélünk egyébként, és ahhoz képest, hogy ma már csak egy ilyen iparvágányi, vagy inkább vontatóvágányi szerepe van, ahhoz képest elég komolyan a mai napig is biztosító berendezéssel el van látva, és láthatjátok, hogy az útátjáró is fedezve van. Jellemzően ugye a kiszolgáló személyzet fedezi az útátjárókban a
kiszolgálást, de hát nyilván ugye ez nem iparvágányként épült ki, így gondolom ezért is maradt meg ezen része a dolognak. Láthatjátok, hogy itt betonaljas, bár különböző betonaljak gondolom cserélgették, és bár sebességkorlátozó, se előjelzőt, se sebességkorlátozást jelző táblával nem találkoztam. Így nem is tudom most megmondani nektek, hogy mennyivel járható a vágány, de gyanítom, hogy 10-20-nál nem többel. Vegyes felvágott a vonal, láthatjátok alak előjelző, ahhoz képest, hogy ugye Fehérvárnál, mármint hogy az állomásnál fényjelzőkkel találkoztunk, és hát a vágány továbbiakban is betonaljas, jó állapotú. Ugye a 80-as években a másik részét Bicskénél felújították a HM olajraktár kapcsán. Ezzel a részével nem nagyon foglalkoztak. 87-ben volt egy filmforgatás Vértesacsánál. Legjobb tudomásom szerint Vértesacsánál az volt az utolsó vonat. Egyébként külön vonatot szerveztek Nohabbal, ami Lovasberényig még kiment. Jó pár évvel ezelőtt, talán ilyen 2015 magasságában. Hát ma már ezt sem lehetne megcsinálni. Ugye a pálya már, most már harmadszor fogom elmondani. Szóval a pálya majd még innen körülbelül egy kilométer, ami járható. Ha alak előjelző, akkor természetesen itt van az alakjelző is, de ezeket már senki nem kezeli. Tehát ipari kiszolgálásnál ennek már nincsen funkciója, ez már csak emlék. Ugye egyébként Lovasberény, amíg ugye járható volt odáig, ez tulajdonképpen kis túlzással, nem is olyan nagy túlzás, mert azt hiszem 27 kilométernél van Lovasberény, szóval hogy nagyjából a vonal közepe. Tehát az, hogy egy ideig odáig még járható volt, az nagy dolog, meg annak is köszönhető, hogy volt ott ipari mozgás. Hát aztán majd kiderül, hogy ezt a részét meddig tartják fent ilyen szinten. Mert hát láthatjátok, hogy ahogy azért jövünk, bár a sínkorona nem annyira árulkodik erről, hogy ez olyan sűrű lenne használva, de biztosan vagy van használva, vagy nem mondott még le a használatáról itt a kőfém. No, hát igazából arra a vágányra rá lehetne fogni, hogy azt használták nem oly régen. Hát lehet, hogy nem oly régen használták, de amikor legutóbb itt jártam, és az már több mint egy éve volt, akkor is rá volt pakolva a vágányra a területen belül, szóval azt szerintem rég használták. Ugye tovább a vonal, láthatjátok, hogy 5 km per órával volt járható, meg hát a mai napig is, mert ugye itt még nincs vörös tárcsa, szóval elméletileg itt még tovább lehet hivatalosan haladni. És ugye, ha jól emlékszem, akkor ez a vágány megy a kőfénybe. Mindjárt megnézzük. Meg a vörösig mindenképpen, vörös tárcsaig mindenképpen elmegyünk. Az legyen már meg akkor, úgy teljes a történet jelenleg. Igen, ott a kapu, kék kapu. És mi szerintem akkor most oda nem megyünk el a kapuig, mert tök fölösleges. Itt a kapu, és akkor itt megy tovább a vonal Bicske irányába. Ugye érdekesség, hogy a vonal ugye 79-ben szűnt meg, mármint hogy a személyszállítási része, és ez azon mellékvonalak egyike, amin legjobb tudomásom szerint soha nem járt BZ-mot. Ugye azért ritka ilyen mellékvonal, ami a mai napig is tulajdonképpen részben használatban van, hiszen itt használatban volt ugye ipari, vagy használatban van is, csak ezen a részen nem már ipari szempontból. Ugye van kisvasút már a helyén, tehát tulajdonképpen a vonal élete nem szűnt meglétezni a mai napig sem. Csak hát részletekben van rajta élet. És ugye 77-ben érkezett az első, azt hiszem első kettő BZ még a pécsi főnökséghez, és 79-től szállingoztak a BZ-motok utána nagyobb ütemben, több száz darab. Tehát elviekben a matek is azt mondja, hogy itt nem járhatott. Én nem tudok róla legalábbis.
ha csak nem volt valami külön vonat az elmúlt 50 évben, amiről nem tudok. Bocsánat, 42, mert legyünk pontosak, ha már 2021-ben és 79-ben szűnt meg a személyszállítási rész. Szerintem a Magyarországon valaki vörös tárcsákat gyűjt egyébként a megszűnt vagy részben megszűnt vasúti vonalakról, amik már nem járhatóak, és kitették oda, hiszen ha jól emlékszem, Lepsénynél sem találtam meg, pedig Andris előttem volt ott fél évvel, és akkor még ott volt. Én meg jártam itt, szóval emlékszem rá, hogy elhagytuk ezt a váltót, és rögtön itt volt a vörös. Elő fogom kotorni a felvételt egyébként, de mondjuk ha nem itt lenne, akkor is ellátunk Pákozdig, nyilván ez most túlzás. És sehol nincs a vörös. Komolyan mondom, mert valaki gyűjti, vagy én nem tudom. Emlékszem, hogy ki volt téve, tehát ez 100%-os information. És az is biztos, hogy a pálya nem lett hirtelen járható, mert nem csináltak rajta semmit. Hát ez nagyon érdekes. Nincs itt. Itt volt egyébként. Innen tovább akkor sem mentünk, meg most se fogunk, mert láthatjátok, csak mehetnénk egyenesen a vakvilágba. Még azt hiszem 5 kilométer. Pákozd. Azt hiszem az az első, igen. Itt volt. Itt volt a vörös kitéve. Hát most tényleg vagy az történt, hogy valamiért most hirtelen járható, de láthatjátok, hogy nem úgy néz ki, mint ahol jártak. Vagy valaki elbugázta. De hogy minek? Ott van az alakjelző egyébként, de szerintem az már annyira sincs meg, mint az előző, meg ugye a vonóvezeték tartók is itt vannak végig, de vonóvezeték sincsen meg. És a gyárból jön ki a füst. Hát ennyi. És teljesen fölösleges tovább mennünk, mert érdekeset már nem fog tudni nektek mutatni. No, véget ért a túra. És találtam egy érdekességet, ugye ki van téve a tábla, ami előjelzi a vörös tárcsát, ami ugye ott volt még egy évvel ezelőtt, de filctollal át van húzva. De most én direkt felhívtam olyan embereket, akik azért vasútnál dolgoznak, sőt olyan embert hívtam fel, aki konkrétan ipari kiszolgálást végez. Hát ha esetleg mondjuk ő mást mond ezzel kapcsolatban, vagy más jelzések érvényesek, vagy máshogy szokták megoldani, akár ilyen barkács módszerrel, de mondta, hogy nem, tehát hogy alapvetően nem hivatalos az, hogy áthúzzák, ha az megszűnik, tehát annak az érvényessége megszűnt, mint a vörös tárcsájé, akkor nyilván ezt is el kell távolítani. Tehát ez így semmilyen formában nem hivatalos. Tehát elviekben valaki valószínűleg elvitte a vörös tárcsát, és esetleg poénból áthúzta ezt az előjelzőjét. Erre tudott mindenki gondolni, mert ez így marhára nem hivatalos. Ha bárki tudja, hogy mi történt, vagy mi a helyzet itt, akkor az írja meg. Legjobb tudomásom szerint továbbra sem járható lovasberényig sem a pálya. Ettől függetlenül kint van egy 5-ös sebességkorlátozó jelzés. Tényleg nem tudom. Tehát legutóbbi információm, ami tök hivatalos volt akkor, amikor itt voltam legutóbb bejárni, hogy csak idáig az ipari zónáig járható. Ennyi. Egyébként itt vagyunk a felüljárón, mert itt van egy iskola, és azoknak van kiépítve ez a felüljáró. Szerintem ez nem volt itt a vonal személyszállítási korszakában. Ja, és Andris megkérdeztem, dácsiák jártak a legutolsó időszakban, de előtte meg nyilván gőzösök jártak itt. Úgyhogy mármint a személyszállítás kapcsolatában. Legalábbis ő ezt mondta, ezt nem tudtam, de abban biztos voltam, hogy bézék nem jártak már itt. Vagy még itt, bocsánat. Na, örülök, hogy velem tartottatok. Sziasztok!